Sziasztok rakétások! Most már élesbe szeretnék nektek bemutatni ezt a kis grill kiegészítőnket. Hát ő a Gomba Grillt kapta névként, hiszen ha ránézek, úgy néz ki, mint egy gomba, ezért ez lett a neve. Illetve ugye volt már egy prototípus tesztelésünk, és voltak rajta egyéb módosítások. Olyan módosításokat is bevettünk, amiket ti magatok mondtatok, hogy szeretnétek alakítani. Például az egyik igény az volt, hogy ez a felhajthatós grillrácsunk legyen leszerelhető takarítás véget. Ez most már úgy van megoldva a zsanér kialakítása, hogy könnyen ki tudjuk innen szedni, ki tudjuk csavarozni, és akkor egyszerűbben el tudjuk mosogatni, ahogy szeretnénk, ki tudjuk takarítani, tisztítani. Oké. A másik, ugye ez a grill 2 az 1-ben, ez azt jelenti, hogy tudunk faszenes grillezést is, illetve tudunk a rakétából tűzzel, lánggal is grillezni. Ugye itt van nekünk belül ez a faszén tálcánk, amire rá tudjuk tenni. Ugye látjátok, hogy itt is már másféle a tálca, mint ami volt a prototípus videónkban. Ezt is variáltuk egy kicsit, hogy egy masszívabb, strapavíróbb tálcát kapjon. Alul itt van a lángterelőnk, ami teljesen jól bevált a teszteknél. Továbbá ugye látjátok, hogy ez működik úgy, hogy szólóba be lehet rakni a rakétába. Illetve működik úgy is, hogyha a torony állványba szeretnénk betenni. Ugyanúgy működik a két funkció, lánggal is, faszénnel is tudunk rajta grillezni. Lettek kisebb apró módosítások magán a tornyon, hogy ezt bele tudjuk szúrni biztonsággal. Túl vagyunk a Garden Expo-nak az első napján, ami elég nagy sikere volt ennek a grillnek. Már több rendelést is leadtatok erről, eladtuk az első pár darabot. Hamarosan most már kikerül a webshopunkba is, és akkor fogjátok látni. Sziasztok!